Sziasztok, lányok! Buzogányos bemelegítés következik. Jó, először csak kérem szépen a jobb kézzel hátrafelé körzés a test mellett. Mindenki engedjed közel a felső karodhoz a buzogány hasát. Emma, nyújtott könyökkel, lazán fogjad, lazán, és ez a buzogány hasa súrolja a felső karodat. Ne hajlítsd be a könyöködet, engedd le a könyöködet. Jó, másik kéz, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Páros kézzel hátra. És közben emelkedünk lábújra. Magas lábúj, letesz. Magas lábúj, Emma, nyújtsd ki a könyököd, lazán fogd a buzogányt. És 1, és 2, és 1, és 2, és 1, és le. Gyere ide, légy szíves. Gyorsan. Itt kellene fogni a buzogányt, jó? Üvegbúj és a mutató között. Így. Jó? És itt lazán mutatni. Jó, na most előre. Jobb kézzel előre, ugyanúgy. Ott jó vagy, maradj ott. Előre, mert nem süt a szemedben. Nyújtsd ki a könyöködet, és lazán forgasd kifelé a csuklódat, azzal engedd, hogy a buzogány menjen körbe. Másik kéz előre. Engedd le. Nancy, te is, próbáld folyamatosan a körzést. Jó, és most két kézzel megint lábújhegy. Indul párosan, és magas lábúj, letesz. Második, letesz. Harmadik, le. Negyedik, le. Ötödik, folytasd. Hatodik, próbáld meg, hogy lazán legyen. Nyolcadik, itt a test mellett, Lucy 9, test mellett, 10. Jó, tegyétek le a buzogányt, sarokülés gyorsan. És hullám előre, összekulcsolt kézzel, mehet 4 előre, 4 vissza. Kész, akkor nyújtott ülést kérek szépen. Kézben a buzogányod, csak az egyik, vízszintes körzés, egyenes háttal, másik kéz még jó, és pipa, spitz. Második, harmadik, Emma, nyújtsd ki a könyöködet, és lassan köröz. Aki meg már megy jobban a körzés, az gyorsabban, de Emmácska lassan. Jó? Minden körzésnél majdnem meg kell érinteni a felkarodat. Jó? Másik kézzel, és 1, és 2, és 3, és húzd ki magad, 4, mellkas tessége mellett, 5, 6, 7, 8. Mind a két buzogánnyal kérem szépen, és indítsd, csak szépen feszíted a lábad, itt is viccet kérek szépen. Menjen mind a két körzés. Nagyon jó. És megint letesszük a buzogányt. Anyagfekvést kérek szépen a 7-es irányba, forduljatok el. 7-esbe elfordulsz, hanyatfekvés, emel a láb, pipa, spitz, letesz. Váltva, és 1, 2, 3, 4. Másik, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, másik 2, 3, 4. Na most a kezedbe veszed a buzogányt, a jobb kézbe úgy, mint egy csokor virágot, ugyanez a feladat, csak átadjuk minden emelésnél. Oldalsó középtartás, és emel, átad, nem kell fölülni. 1, 2, hol a pipa spitz? 1, 2, 3, 4. Emel, pipa, spitz, zár. Emel, pipa, spitz, zár. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 és 4. Jó, ellentétesen összefogod a két buzogányodat. Nyújtott
térdel felülést, kérek szépen humorítasz, és vissza le 8-at, és első, második, harmadik, negyedik, nagyon szép, 5., 6., 7., 8. Jó, gyertek vissza, forduljatok vissza az 1-esbe, sarokülést kérek szépen. Csak jobb kézzel, földön, a talajon körzöl befelé, másik kezet egyelőre lehet a combon nyugtatni, és mehet a kör. Minél lejjebb tartsd a buzogány fejét. Minél lejjebb a fej. Emácska, tedd le a buzogányt a talajra. Köröket rajzoljál a talajra. Másik kézzel kérem szépen. Már is cserélsz. Lejjebb a csukló, Nancy. Hanna a másik irányba, befelé, magad felé. Azaz, próbálj zárni a térdet, próbálj a térdedet ne üsd össze a buzogánnyal. Tessék előre hajolni. Jó, próbáljuk 2 kézzel. 3 kéz, mind a 2 buzogány befelé. Sokkal lejjebb a kezedet ki, nyomd lejjebb a buzogány fejét. Jó, állásba fel. Kis dobást kérek szépen, először a jobb kézzel, lecsúsztatod a fejét másik kézzel is. Jobb kéz, bal kéz. A fejmagasságnál ne emelkedjen magasabbra. 1, 2, 3, 4. Egyet forduljon csak a buzogány. 2, 3, 4. Csúsztasd mindig úgy, hogy a feje érkezzen meg a tenyeredjen. 4. Váltott, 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 váltott. Páros buzogánydobás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó, most kilépünk térdelésbe, akkor dobunk. 1, és visszaföláll. Másik lábbal, 1, és egyúttal akkor a combunkat is erősítjük. És 1, és láb, és 1. Úgyis olyan divatosak most a térdelős elemek. 1, és föláll, szép spicc, és zár. És próbálj meg, Hanna, ügyesen. Ez az, ügyes vagy. És zár. Ez a spittig alulról fogd a buzogányt, a mutató ujjaddal támaszd meg, és úgy dobjál. Jó, köszönöm szépen. Megint sarokülésben leereszkedtek. És most kérek először lassan 1-et fönt, és 1-et lent. És fönt, és lent. És fönt, és lent. És akinek megy már, gyorsítsa meg. 2. Másik kezet kérek szépen. 1 fönt, 1 lent, 1 fönt, 1 lent, és mehet folyamatosan. Jó, jöttek jutott ülésbe, váltott pipa, spicc, elindítjuk a körzést, most már mind a 2 buzogánnyal fönt, lent, és szépen össze kell hozni ezt a váltott pipa spiccel. És csere, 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 csere. Már az is jó, ha a körzést összehozik. 1, 2, 3, és 4. Jó, tegyük le. Térdelést kérek szépen a 3-as irányba, hátad mögött egy buzogányt megfogsz, és leüléssel törzshullám előre, 4, vissza, 4, és első, második, spiccet kérek, harmadik, negyedik, visszafelé, domborítsatok, csigolyáról Lucy-ne kapkodj, zár a sarok, spicc, van szép lányok, és negyedik. Jó, maradjunk térdelésben, maradjunk a 3-asban. Visszafelé kis dobáshoz kérem szépen megfogni a buzogányt, pont mint a csokorvirágot. Jó, meglököd, és 1-et fordul, elkapod. Először csak a jobb kézzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Bal kezet kérem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jól letesszük a buzogányt, úgy, hogy közben rajta tartjuk a kezünket, térdelő támaszban, nyújt a jobb láb hátra, láblendítést kérek szépen, és 1, 2, 3, 4, 5, spicced, emeld a fejed, Hanna, és tempó, másik láb, 1, 2, 3, 4, tartsd a tempót, ahogy számolok, 6, 7, 8, jobb láb hajlika, 1, 2, 3, erezd le a válladon, színnyújtott könyök, hosszú nyak, mondom hosszú nyak, köszi, és bal láb, 2, tartsd a fejed, dobd a combod, 5, alsó spicc, Hanna feszít, szépít a, nagyon jó. Forduljunk vissza, állásba fel, egyes irányba, most mind a két buzogányt egyszerre visszafele dobjuk, jó? Már külön-külön megvolt, most egy és egy. Egyet fordul el, egyet fordul el, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Jó, jobb kézzel kérek szépen, melső középtartást, és itt kérem csak fölül a körzést. 4, 5, 6, 7, 8, másik kézzel 1, 2, 3, pontosan előre emeld a kezedőt, ne menjen ki oldalra, 7, 8. Most jobb kézzel nem befelé, nem kifelé, 1, 2, 3, 4, zárd alá, tartozasz Hanna, kifelé, másik, és másik kézzel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó, tegyük le az egyik buzogányt, a másikat fog meg. Próbáljuk meg átcsavarni a vállat, akinek megy. És vissza. És átcsavarunk. És vissza. És még egyszer. És vissza. Utolsó. Átcsavarunk. Én már nem tudom, és vissza. Jó. Akkor próbáljuk meg a malomhoz, leszedjetek a térdelésben, vízszintes malomhoz, jobb és bal körzés fönt, csak a fönt körzést, jó? Fönt, fönt, zár. Fönt, fönt, bezár. 1, 2, zár. Fönt, fönt, zár. 6, csak alul látjuk, jó? És lent, lent. Mind a két buzogány egy irányba, jó? 1, 2, és lent, és lent. És egyik, másik. Emma, balra, balra. Balra, balra. És egyik, csak lent, mind a kettő. És bal, bal. Jó? Forduljunk vissza. És sarokülésben mehet a malomkörzés, vízszintes malom. Fönt 2, lent 2, válladat engedd el. Jó, köszönöm szépen. Tegyetek le megint a buzogányt a talajra, kanyarfekvést kérek szépen. 3-asba forduljunk el. Most már gyors 8 láblendítés előre. 3 és 1. 8, jó? Az egyik buzogányt vedd a kezedbe,
kis felüléssel kérem szépen. Lendíted a lábad, pipa, átviszed, és vissza. Jó, 3, és jobb láb, le, vissza, másik, bal, ön, vissza, le. Jobbra, beteszed, jobbra, kiveszed, nyújtott tért, Hanna, 3, na még 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Veronika, szedd össze a kézi szeredet gyorsan, keljél fel, menjünk utána. Szuper. Jó, sarokülésbe forduljatok vissza az egyesbe, megint csak a jobb kézben van a buzogány. Egy a test előtt, oldalsíkban, egy hátul, és elől, hátul, egy elől, egy hátul, egy elől, egy hátul. És szépen oldalsíkban magadtól elfele, mintha eldobnál valamit, Emmácska. Úgy. Most bal kézzel kérem szépen. Egy elől, egy hátul, egy elől, egy hátul. 5, 6, 7, 8. Páros kézzel elő, mindig. Próbáld kinyújtani a könyöködet, Emma, és leengedni a buzogányt, leengedni, hogy teljes kört menjen. 6, 7, 8. Jó, állásba fel. Szerkeszállás kérem szépen, és törzsdöntés előre, és itt kérem szépen ugyanezt a képzést. Előre megállszom. Egy elől, egy a kar mögött, egy a kar előtt, egy a kar mögött, és elől. 3, 4, 5, 6, 7, 8 bal kézzel, egy elől, egy hátul, egy a kar előtt, egy a kar mögött. Visszintes törzs, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó, mind a két kezed, ugyanúgy, mint visszintesen csináljuk, csak törzsdöntésben elől-elől megállítod. Elől-elől, állítsd meg Lucy, és elől-elől, mind a fej, egyenes hátrenszi, nyújtsd ki magad, és 1-2 letesz, 1-2 letesz. Még egyszer le, még egyszer, és most a kar mögött, de ehhez forduljunk el a 3-asból, hogy jobban fog látszódni. Kar mögött letesz. És mind a kettő egy irányba, és mögött letesz, és 1 és 2 és le, és 1 és 2 és utolsó, 1, 2, jó. Most akinek megy, annak mehet a malom törzsdöntésben, akinek még nem, az üljön le sarokülésben. Jó, Lucy, Réka, mutassátok meg, légy szíves, malom. 2, 3, Veronika is. Egyenes hátréka, még sokkal szebben. Azaz. Köszönöm. Jó, tegyük félre a buzogányt egy kicsit. Két sarok közé üljetek be. Maradunk a 3-asban. Kicsi hidat szeretnék látni. Törzshullámmal. Előre ívelt indulunk, mint csak popsid lenne a földön, és tolod a csípőt. Lassú hullám. Veszel egy levegőt, vissza. Kittikén, fenék indíts, és hullám, és csípő, hátad, nyakad, fejed, és visszafele is ez a sorrend, 2, 3, 4, hullámmal 2, 3, 4, visszafele 2, utoljára a fejréka, és utolsó 2, 3, 4, vissza 2, 3 és 4. Jó! Zárjátok össze a térdet, emelkedjetek a térdelésbe, és a két buzogányt ellentétesen fogjuk meg. Jó? Lehet egy kis terpesz a térdelésben, és csak annyit kérek szépen, törzshajlítás hátra, de csak vízszintesig, jó? És vissza föl. 3, és hajlás, és vissza föl. És második, és vissza föl. Nem kell mélyre. Húzd le a vállat, és harmadik, és vissza föl, és negyedik, és vissza föl. Jó, köszönöm szépen.
Akkor a következő, állásba fel. Egy kézbe fogjuk a két buzogányt, a mutató, a középső és a gyűrűsor közé, az utolsó új percnél. Jó, és csak kiutáztatjuk szépen előre-hátra. A másik, nem csuklóból Hanna, hanem az egész kar. Első középtartásig, és hátra rézsutos mélytartásig. Jó, lendít. Meg sem mozduljon a buzogány. Nem fogjuk olyan szorosra, Hanna, mert nem az ujjat tövén kell fogni, hanem az utolsó új percnél, hogy lazán lógjon, és ne szorítsd be. Jó? Ide ne szorítsd be, és nem arkoljad, meg lazán. Nem fogod tudni eldobni. Nyújtva, zárdalával. Jó, másik kézzel ugyanezt kérem szépen. 3, és lendíted. Egymás mellett maradjon a két buzogány, zárdalával össze, szabad kezed szép legyen. 2, 3, és 4. Jó, akkor próbáljuk meg eldobni. Jobb kézbe vedd vissza, egy hátralendítés, egy fordulatos dobás és elkap. Itt tartsuk meg, első középtartásban egy hátralendítés, megtolod a fejét és elkapod. És második, elkapod, megint kiindulod, és harmadik, és elkapod, már kiinduló helyzet, és negyedik, és elkapás, és befejezet. A másik kézzel próbáljuk meg, ez lesz az igazi érdekesség, és lendítés, egy fordulatot, és lendítés, egy fordulat elkapod. Mind a két kezed fejleszteni kell, és hátra lendíted, egy fordulat elkapás, azaz Hanna ügyes vagy, és hátra lendít, egy fordulat elkapás. Egy jóval fejezd be a gyakorlást, még egyet végezzél el. Jó? Hibással ne fejezd el soha a gyakorlást. Jó? Nagyon jó. Köszönöm szépen. Na, a következő akkor hasonfekvés. Fogod a páros buzogányt. Alkartámasz. Nyújtott láblendítés 8 jobb 8-bal, aztán hajlított és 1, 2, 3, 4, húzd le a vállat, 6, hosszú nyak, 8, másik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hajlítva 1, 2, 3, 4, 5, tartsd a könyököd a helyén, hosszú nyak, és másik 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Jó, térdelést kérek most a kettes irányba, tervez térdelést. Most a buzogányt nem fogjuk, hanem a fejét fogjuk, és a karunk meghosszabbítása, a mutatóujjat szépen rárakjuk. A mutató az okos ujjunk, az mutatja mindig az irányt. És törzshajlítás hátra, a buzogány hasa érje le a talajra, utána tessék lecsúszni a talajra a hanyatfekvésbe, és vissza föl. És lefelé 2, 3, 4, visszajövünk 2, teljesen le kell feküdni Emma. Pitti, gyere! És lefelé 2, 3, 4, és visszafelé 2, 3, 4, és törzshajlítás 2, 3, 4, és visszafele 2, 3, 4, és lefelé 2, 4, és visszafelé 2, utoljára jön a kéz, gyere! Még egyszer. És lefelé 2, 3, 4, és visszafelé 2, húzzad, 3, és befejez. Álladat húzd, de spicet legyen. Jó, köszönöm szépen. Állásba fel. Hátművös fog a két buzogányt. Jöhet állásban a
fontos hullám, 3-as irányba forduljatok el, és Egészen le kell hozni a bokáig. és vissza föl, és első, és fel, második, és fel, harmadik, és felegyenesedés, negyedik, visszafelé jövünk. Mindkét buzogány a kézben van, Titti, és második, és törzshajlítás, harmadik, Annácska, most már lehet mélyebben hajolni hátra, nyitott térdel, Lucy, és jó, vedd előre a buzogányt, kitámaszkodjunk a talajon, nyitott térdel, törzshajlítás előre, jobb spiccedet kikészített hátra, 8 láblendítés hátra, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, nyújtsd ki a térdet, 7, 8, másik láb, 1, 2, 3, nyújtott tért, Titti, Anna is, 6, szép nagyobb, 7 és 8. Jó, uggolással kérem szépen ugyanezt, uggolásból indulunk, és nyújt a tér, lendít, visszazár, és második, letesz, harmadik, letesz, negyedik, le, ötödik, le, hatodik, le, nagy lendítés, 7, le, 8, és másik. Emma közelebb a kezed a lábadhoz, sokkal, húzd közelebb a kezed a lábadhoz. Emma, nyújtsd a térdet, 1, és 2, és nyújtsd a térdedet, Titti, és befejezzük. Ugolásban mindenki magas lábú hegyen tartasz, egyenes hát, szép a buzogányod. Köszönöm szépen!